Ez a téma okozta az elmúlt évek egyik legnagyobb félreértését a tudományos hírekben. Amikor Jem és Xiaodong-Song tanulmánya megjelent 2023. januárjában, a világsajtó olyan címekkel hozta le, hogy megállt a Föld forgása, vagy visszafelé kezdett forogni a Föld. A valóság azonban ennél sokkal árnyaltabb és kevésbé katasztrofális. Itt van a pontos magyarázat arról, kik ők és mit fedeztek fel valójában. Első, kik ők? Yen és Xiaodong-Song a Pekingi Egyetem, Peking University, szeizmológusai, földrengés kutatói. Kutatási területük a Föld belső szerkezete, különösen a belső mag viselkedése. Tanulmányukat a rangos Nature Geoscience folyóiratban publikálták. Második, a félreértés mi állt meg. Nem a Föld bolygó forgása állt meg. Ha az történt volna, mindannyian meghaltunk volna a hirtelen lassulás okozta tehetetlenségi erőtől. Amit a kutatók állítanak, az az, hogy a Föld szilárd belső magjának a forgása változott meg a Föld kérgéhez, felszínéhez képest. Harmadik, a felfedezés lényege, az autópálya hasonlat, a Föld szerkezete olyan, mint egy orosz matrioska baba első. Kívül a szilárd kéreg, ahol mi élünk. Második, alatta a folyékony külső mag. Harmadik, legbelül a szilárd vasnikkel belső mag. Mivel a belső mag folyadékban úszik, képes a bolygó többi részétől eltérő sebességgel forogni. Az autós hasonlat a megértéshez. Képzeld el, hogy két autó megy az autópályán egymás mellett 100 km/h sebességgel. Az egyik autó, a kéreg, ez a mi autónk, mi ebben ülünk. A másik autó, a belső mag, ez a mellettünk lévő autó. A kutatók szerint ez történt első. Régebben, szuperrotáció, a magautó 101 km/h-val ment. Nekünk úgy tűnt, lassan előz minket, előrefelé forog a kéreghez képest. Második, a megállás, kb. 2009 környékén a magautó lassított 100 km/h-ra. Mivel ugyanannyival megyünk, úgy látjuk, mintha megállt volna mellettünk. Valójában mindketten száguldunk, csak egymáshoz képest nincs mozgás. Harmadik, mostanában, visszafelé forgás, a magautó lassított 99 km/h-ra. Mivel mi még mindig századikkal megyünk, az ablakból kinézve úgy látjuk, mintha a magautó tolatna, vagyis hátrafelé menne. Tudományos nyelven, a belső mag forgása nem állt meg az űrben, csak szinkronba került a köpennyel, sőt, most egy kicsit lassabb nála, szubrotáció, ezért relatíve visszafelé mozog. Negyedik, a 70 éves ciklus elmélete így Jem és Xiaodong-Song földrengés hullámok elemzésével, amiket 1964 és 2021 között rögzítettek, arra jutottak, hogy ez egy természetes ingadozás, a belső mag forgása kb. 70 évente ismétlődő ciklust ír le. Előre forog, lassul, megáll, relatíve, majd visszafelé forog, relatíve, és újra gyorsul. Az utolsó ilyen fordulópont a 70-es évek elején volt, a mostani pedig 2009-2011 környékén következett be. Ötödik, milyen hatása van ránk? Semmilyen katasztrofális hatása nincs. Nem dőlnek össze a házak, nem lesz világvége. A hatások nagyon finomak, nappalok hossza. A jelenség befolyásolhatja a Föld forgási sebességét, de csak millisekundumokkal, a másodperc ezredrészével változtatja meg a napok hosszát. Mágneses mező. Mivel a Föld mágneses mezejét a magban zajló folyamatok generálják, ez a ciklus hatással lehet a mágneses pólusok vándorlására. Összegzés, így Jem és Xiaodong-Song nem egy világvége forgatókönyvet írtak le, és nem ők állították meg a Földet. Ők csupán bizonyítékot találtak arra, hogy a bolygónk belső magja egyfajta hintázó mozgást végez, gyorsul-lassul, a felszínhez képest egy több évtizedes ciklusban. Ez egy fontos geofizikai felfedezés, de a hétköznapi életünket nem befolyásolja közvetlenül. Értelmezés, így Jem és Xiaodong-Song felfedezése nekünk nem újdonság. Ők csak most megerősítették azt, amit mi tudunk. És szép hasonlatokkal lefestették, ami nyilvánvaló. És óvatosan megpecették, hogy itt valami lesz. A sarkokkal.
Egy filmes hasonlat, itt semmi látnivaló. Mindenki menjen a dolgára. Leslie Nielsen és Xio Domson, köszönjük munkátokat. Szép napot nektek! Sziasztok!